Hali, én Gúgy meg 202 vagyok, bibibi. Én meg Varga. Azt eddig is tudtuk. Nem annak tüski. Ne, meghalok, meghalkó, meghalkó. Meghaltó. De én tudok csak a izét. Ja, ez a Marcel. Ez hülye, ez enchantot, vagy nem enchantot, de aranyalmáz. Ó, meghaltam. Ja, itt ez a... Azt én sem tudom. Kezdőben van egy figyelem, hogy Bibibi, nekem végtelenek ilyen van. Bibibi, bibibi. Pélo. Hello, yolo. Menj már. én is. Hangolok. Vigyázz, Fofi. Felmegyünk Marcel. Milyen karja van? Mennyi pénzem van? Per balance. Nem már engem nem de az nem működik. Én ismerek háromféle parancsot, mindegyik ilyen. De meghal ez Ha. a tábla. De, hát mondjátok, mondom, hogy én még nem játszottam ezen egyelőre így leszünk. Jó, ne legyél ideges. Mindenki nyugodt. Aha. Gyengeség. Mindenki nyugodt, csak te nem. Mert folyamatosan, persze, én nem voltam nyugodtunk, a kicsit bassza. Videóban megmutatom, hogy hol van a Free XP, és 64-esével adja. Ja, te is veszel. 64-esével anyádat húzod meg. Tiéd, anyád. Ó, így vesző, azt adod a... Nekem is lépni. Mi? Szerintem én is tudom volna. Valaki tud adni egy fát, vagy valami. Azért csinálj egy gyémántot. Na jó, hogy nem fog adni így veszőt. Megrállak. Freeze! Nekem egy tank. Most nem tudok, előbb adtam a Marcelnak. Figyelj, bevibrálom a bokra. Takarodj már! Figyelj, Hány V1? Kettő legalább. Segíts! Igen. Gyere, itt vagyok, izén. Spavn. Nekem is mutasd meg már. Akkor gyertek, halljatok meg, és itt vagyok fönt itt valahol. Medencébe vagyok, gyertek medencébe. tényleg medencébe? De nem ott van az izé. Várj. Azt a... Enyém lesz a sok dia. Nem, úgyse. Na, itt vagyok spannen. Gyertek ide be a medencébe. Na dobjad már. Megmenjek medencébe? Ja, itt van a Woodman. Hallod, azt mondta, dob le... Ah, dobjad. Máté azt kikapcsolta a gépet. Melyik? Kérdezd Hát meg. nektek. Nem is a medencébe dobja. Na, benőtt. Jaj, de, hallod? Tűzállóság 4-es dia, izé. Valak. Vagy nadrág? Nem, csuka. Jó, adja. Nem, hülye vagyok. Sisak. Az is jó, adja. Nem, nekem van. Na, akkor vegyek fel. Tűzállóság. Na, A már benő mutatod? Nem. na lépj. BBB. Gyertek. Jó, addig gameregér lesz. De bocs! Mindig azt hiszem, hogy te egy szöveg vagy, aki gémesít veled. Már azt mondja Máté, hogy vedd be. De én megértem, Nem hogy veszem. nem akar téged bevenni már. Takarodj már. Meg fog ölni. Nem. Végre, hogy jó lesz. Ne, ez öltözött, gyere. Hallod, direkt 10%-on volt, mondom, töltőre dugom, ha jelzi, hogy 7%, de nem jelzi, és lemerül. Ha, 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 ha. Jaj, ne, menj már. Hallod, egy pigmen fog megölni. Big man. Ne, És megy tovább a videó, beszarok. Ne! Hallod, megölt egy bosszi. Figyeljetek, kikapcsolt a laptop, de a videó ment tovább. Ügyes. Már egy pár másodperc. Ha. Engem most miért ölnek azok a színtek? Úristen, ez mennyi videó? Egyébként most én sem tudom, hogy hány videóba konventál, vagy konvertál. Takarodj már, hány diás?
Á, beszarok. Ebből tettem Pupi Mester. Az íjamat kidobtam, az erő 4-es íjamat. Nekem van egy erőnégyes. És nem azt legyen? De nem direkt dobtam ki. Van valakinek végtelen szíja? Ezt a kettőt összencsizem. De amit nekem tud adni, mert nem kell nekem. Olyan nincs. Nincs senki, Várjál, Nekem nincs. a végtelenek az nincs. Nekem van egy sima erő 4-es, erő 3, körül 2-es. nekem van erő 3, körül 3. Nem is biztos, hogy ő összeenged ilyen de. Csak 17-be került. Nekem hol hogy van a elnevezzem? C? Gyere ide, azt megmutatom. Észrejött a strongból. Aj, azt hittem már nagy ugrás, Poti. Jaj, bocs. Én előbb Hapcizok. abszidapig, ez egyből megöl. Jaj. A pénisz tényleg egyből megöl. Na gyere Máté, hol vagy? Fordulj meg! Ne ugorj le! Itt vagyok, gyere. Na, gyere. Itt vagy, Kó. Itt jössz föl. Azt itt van a tetejébe. Itt van az XP. Ott van a táblán. Itt van a táblán. Jaj, ha hülye vagyok, televettem magamat. Összebügyözöd magad tényleg. Aj, that's magic. De valaki nem tudja, hogy nem lehetszerezni diakardot. Azt én is meg akarom tudni. És miért nincs diakardotok? Dobálom az is. Mert te egy haló vagy! És nincs valami piacitól lehet venni valami normális dolgot? Hát de. De van valahol biztos. Valaki honnan tudja, hogy lehet fát venni? Minek neked fa? Egyébként Egy ütés egyes ilyet összeívva keresni nem lehet. mindent lehet, csak túl drága. Leszarom, van sima Isten. Aj, valahonnan kell nekem fa. Adjon valaki fát. Vágjál magadnak. Fa. Botot akarsz? Igen, botot akarok, miért? Van diamondom. Nem azért, mert van nálam. De tényleg? Hát nálam nincsen, de... Nálam egy csomó bot volt, de kidobtam. Nálam is, de nem tudom, hogy lehet szerezni. Most is van nálam egy, gyere. Léci, nekem adod? Hát hol vagyol? Ütés egy erő Nagyon hát. Itt vagyok, mögötted. Trade-be. Hol vagy? Figyelj! Már egy nagy. Ó, köszi! Ez az lett. Osztó. Mi azt a... Ahaha. Átnevezni. 38 szintér egy végtelen egy ütés egyes íjat, az erő 4-es íjammal. Ügyes vagy. Na én szerintem most zárom itt az eseményeimet, meg a tieteket, mert én abba hagyom a videót. De jó. Úgyhogy a nézőktől sziasztok, ha lesz. Sok pénized. Juni. Lepéniszezted a nézőimet? Na jó van, majd visszakapod. Na, Hali.